Sok minden történt Amerikában a legutóbbi választás óta. The United States ended 20 years of war in Afghanistan. President Biden about to sign into law the COVID relief bill known as the American Rescue Plan. Late Tuesday, the U.S. House overwhelmingly passing a $40 billion aid package. Ukraine says it urgently needs to win. Time is of the essence. We, the jury, find the defendant, Kyle H. Rittenhouse, not guilty. Can you provide a definition for the word woman? Not in this context. So I'm not a biologist. We're outside the Supreme Court after the landmark decision that overturned Roe vs. Wade. November 8-án újra urna elé járulnak az amerikaiak a 2022-es kongresszusi választások alkalmából. De mik a kampány legfőbb témái? Ki áll nyerésre, és mi egyáltalán a tét? Az amerikai alkotmány értelmében a 435 tagú képviselőház egészét és a 100 tagú szenátus egyharmadát is 2 évente újra választják. Jelenleg a képviselőházban a demokrata párt van többségben, a szenátusban pedig döntetlen az arány. Ugyanakkor, mivel Kamala Harris alelnökként a szenátus elnöke is, szavazatával feloldhatja a padhelyzeteket. A választáson a republikánusoknak plusz 1 szenátusi és plusz 4 képviselőházi helyet kell megnyerniük ahhoz, hogy többségbe kerüljenek. Közhely, hogy a félidős választásokon az emberek általában a kormány addigi teljesítményét értékelik. 2002 volt az utolsó olyan alkalom, amikor a hivatalban lévő elnök, akkor George Bush republikánusként, és a republikánus párt képes volt arra, hogy a félidei választásokon mindkét házat megnyerje. Azóta nem, és egyébként korábban is javuló tendenciákat olyan elnökök tudtak mutatni, mint Ronald Reagan. A mostani választás a jelenlegi kormány számára sem kecsegtett túl sok reménnyel, ugyanis Biden elnök támogatottsága jelenleg alacsonyabb, mint Trumpé volt. De nézzük meg, hogy melyek a kampány leggyakoribb témái. Az infláció 40 éve nem volt olyan magas Amerikában, mint most, és nyáron a benzinára is egekbe szökött. Egy friss felmérés azt mutatja, hogy a választók 26%-a szerint a gazdaság állapota, 18%-a szerint pedig az infláció és a megélhetés jelenti a legnagyobb problémát. Azokat a választókat mérjük, akik hajlandóak lesznek elmenni november 8-án. Ez a kérdés érdekli a legjobban. Az inflációt mindenki érzi. Senki nem szereti. Ez a mértékű infláció mindenhol szokatlan. Főleg Amerikában, aki már volt, az megtapasztalt, hogy autó nélkül sehol nem lehet eljutni. És hogyha benzinár magas, az befolyásolni fog mindent. Ha az infláció magas, az is befolyásolni fog mindent. És ez mind a kettő jelen van. Nem csoda, hogy a republikánusok is a gazdaságot tematizálják a kampányban. I'm Nancy Mace, and I have had it with crazy inflation. Just think about the cost of breakfast today. Milk is $4 a gallon. A dozen eggs, almost $4 too. I'm Ken Calvert. Every time we get gas or check out at the grocery store, we feel the pain of Bidenflation. We're all paying the price for Biden's massive deficit spending. Ron Johnson has the courage to say no. Szintén meghatározó téma a bűnözés, illetve a bevándorlás. Violent crime is surging in Louisiana. Woke leaders blame the police. I blame the criminals. A Wall Street Journal szerint ebben a ciklusban 1,8 millió letartóztatásra került sor a határon, de ez a szám az év végéig a 2 milliót is elérheti. Ez a kérdés azokban a körzetekben, tehát a határmenti körzetekben fog igazán érdekes lenni, azokban az államokban, amelyek határosak Mexikóval, és azokban az államokban és körzetekben, ahol már rengeteg bevándorló van, úgy egyébként. Ez rendkívül fontos. A választóknak, hogyha országosan nézzük, 12%-a szerint ez a legfontosabb, de nyilván lemennénk a déli államokban, akkor ott növekedne ez a szám. 250,000 illegals cross this border every month. This is an invasion. We know what to do. We need to finish Trump's wall. A paletta másik oldalán más témákat hangsúlyoznak. Ilyen például az abortusz, amely a Roe vs. Wade döntés után felrázta a kampányt. A woman's right to choose reproductive freedom is on the ballot in November. Republicans have signed on to a bill that would ban abortion nationwide. But if you give me 2 more Democratic senators in the United States Senate, I promise you, we're going to codify Roe. A demokrata szavazók 69%-a azt mondta, hogy a Roe vs. Wade motiváltabbá tette őket a szavazásra. Így nem csoda, hogy a demokrata párt nagy összeggel finanszíroz abortuszpárti online kampányokat is.
A választók kb. 10%-a szerint a igazán fontos kérdés, de senkit nem hagy érintetlenül, hogy úgy fogalmazzunk. Amikor ez a döntés megszületett, akkor a demokratáknak nem a támogatottsága növekedett, hanem a mobilizációs lehetőségei. Tehát ez egy fölívelő csúcs volt, ami a nyár elején történt meg. A rövidtávú memória azt is okozza, hogy ez nem lesz igazán, vagy nem fog kitartani novemberig, tehát most se tart már ki. Tehát egyéb témák átveszik a szerepet. A demokraták akkor jártak volna jól, hogyha az abortusz tematizálni tudja a választást. Who is Esther Joy King? Let's see. She celebrated the overturning of Roe v. Wade and wants to let states criminalize abortion. And look at this. I am unapologetically pro-life. A demokraták másik nagy témája Trump. Mivel a volt elnök még mindig népszerű a republikánus szavazók között, a demokraták mindent megtesznek, hogy a republikánus ellenfeleiket Trumphoz és a Kapitolium ostromához kössék. Donald Trump and the MAGA Republicans represent an extremism that threatens the very foundations of our republic. 208 jelöltet támogatott a Trump az republikánus előválasztások alatt. A 208 esetben a jelöltek 91%-a nyert az előválasztásokon. Tehát ennyire meghatározó azt, hogy Trump ki mellé áll be. Ezek mellett gyakori téma még az iskolai lövöldözések miatt ismét aktuálissá vált fegyverkorlátozás, a diákhitel eltörlése és az oktatás is. Tehát magyarul ki se tudnánk mondani azokat a számokat, hogy mennyibe kerül egy év vagy egy fél év egy amerikai egyetemen. Ezek fontosak, de egy réteg számára. 32% az amerikai lakosságnak rendelkezik minimum alapfokú egyetemi végzettséggel, a 70%-a nem. Tehát a 70%-ot nem fogja érinteni ez a kérdés. Ez az egyik, és az oktatáson mindig össze szokott kapcsolódni, és a demokratáknál kiemelkedő téma az egészségügy helyzete. Na de hogy áll jelenleg a kampány? A 538 elemzése szerint a republikánusoknak 85% esélyük van arra, hogy többséget szerezzenek a képviselőházban. A 435 körzetből 199 biztos republikánusnak mondható, és csak 34 bizonytalan. A szenátusban azonban jóval szorosabb a verseny. A szenátusi választásoknál a körzet az maga az állam. Tehát az állam lakosai szavaznak egy szenátusra, vagy szenátorra. A képviselőháznál meg az az adott körzet, ami a saját kis közösségét jelenti. A saját kis közösségbe a konzervatív, vagy jobban meg tudnak jelenni a konzervatív értékek. A republikánusok jóval erősebbek kis körzetekben, a helyi törvényhozásokban a 2/3 republikánus az államokban, illetve a kormányzóknak is a körülbelül 2/3, tehát a többsége mindenképpen republikánus. Tehát ez jelenik meg inkább a képviselőházban, tehát az állami szint, a szenátusban pedig a szövetségi szint. A demokraták a közelmúltig esélyesebbek voltak a szenátusi többségük megtartására, azonban a legfrissebb felmérések szerint már csak 47% esélyük van erre. Az viszont nekik kedvez, hogy bár 14 szenátusi széket kell megvédeniük, ezek közül mindegyik olyan államban található, ahol Biden győzött 2020-ban. Igazából Floridára szokták azt mondani, hogy aki Floridát megnyeri, és utána Pennsylvániában jól teljesít, akkor annak van esélye. De Ohio is billegő állam szokott lenni, nem teljesen egyértelmű, hogy republikánus. Georgia tulajdonképpen egyértelmű volt, hogy republikánus, de a demokraták felé billent. Arizona egyértelmű volt, hogy republikánus, de a demokraták felé billent. És Nevadában is. Ugye az a kérdés, hogy szavazhatnak-e, vagy kik fognak szavazni a frissen érkezettek közül, vagy kik fognak szavazni azok közül, akiknek egyébként nincsenek papírjai. A republikánusoknak tehát a sikerhez ezek közül az államok közül legalább 4-ben nyerniük kell. De mit dönt el igazán a választás? A belpolitikában a kongresszus kikerülhetetlen. Tehát, ha visszautalunk arra, hogy a félidei választások mennyire fontosak, hát ezért. Mert nem mindegy, hogy egy elnöki kezdeményezés, vagy az adminisztráció részéről érkező kezdeményezés milyen fogadtatásban részesül a törvényhozás részéről. A törvényhozáson mindenek át kell mennie. A legfontosabb nyilván a költségvetés évente, hogy hol van egyébként a végrehajtó hatalomnak mozgástere, de ezen kívül rengeteg minden más, ami
ami az alapvető belpolitikát befolyásolja és a választók életét befolyásolja. A kongresszusi többség nélkül az elnöknek csupán a külpolitika, az elnöki rendeletek és a kinevezések terén van szabad keze. Nagy valószínűséggel a republikánusok a képviselőházat megnyerik, és McCarthy lesz a képviselőház elnöke, tehát tulajdonképpen az egyik legbefolyásosabb politikus Amerikában, és ő azt ígérte, hogy mindenbe felülvizsgálják a Bideni törvényhozási, tehát legislatív cselekedeteket. Ennek nagy politikai hatása van, nem csak azért, hogy önmagában rosszak lettek volna, vagy ne lenne hasznos köztük, hanem Joe Biden elnökségét az alapján lehet majd megítélni 4 év múlva. Én azért azt gyanítom, hogy ez egy 4 éves elnökség lesz, így vagy úgy. Hogy milyen törvényeket sikerült elfogadni, tehát milyen a törvényhozói teljesítménye, illetve hogyan tudott vezérévé válni az amerikaiaknak. A törvényhozói teljesítménye lehet, hogy most áll meg. Ha pedig a szenátusban a demokraták szereznek többséget, akkor napirendre hozhatnak a képviselőházban már korábban megszavazott törvényjavaslatokat is. Ilyen a biológiai nem fogalmát átíró Equality Act, a választási törvényeket központosító For the People Act, vagy éppen az abortuszhoz való jogot kodifikáló Women's Health Protection Act. Azonban ezekhez az egyszerű többség nem elég. Tehát, hogyha a szenátusban megerősítik a többségüket a demokraták, annyira úgyse fogják tudni megerősíteni, hogy 60 fölé menjenek, ami egy ilyen kulcsszám, tehát a szuper többség szempontjából, mert nagyon sok olyan, főleg egy nagyon érdekesen procedurális kérdés van, ami nélkül nem lehet tovább lépni, hogy egy valódi törvényt elfogadják. Nem lehet tovább lépni, hogy beiktassanak valakit egy bizonyos pozícióban, azt nem fogják elérni. A kongresszusi választás mellett kormányzó választásokat is tartanak. Ezen több nagyformátumú republikánus politikus is megméretteti magát, akik jó szereplés esetén akár a 2024-es elnökválasztáson is indulhatnak. Aki mindenképpen érdekes lesz, rengetegszer említik Floridának a kormányzóját, Ron DeSantis-t, aki egyfajta Trump utódként emlegetnek, de neki pedig nagyon-nagyon nem éri meg, hogy Trump utódként jelentkezzen, vagy tűnjön föl túl hamar, mert akkor Trump ellensége lesz, és azért már az elmúlt 6 évben, sőt, hát picivel hosszabban, amióta Trump ennyire aktívan a politikában részt vesz, érzékelhető volt, hogy nem kifizetődő Trump ellenségének lenni. Szintén érdekes kérdés, hogy a félidei választásoknak lesz-e bármilyen hatása Magyarországra nézve. Ennek is utána jártunk. Tegyük fel, a szenátus is és a képviselőház is republikánus lesz, az véleményem szerint Bident a külpolitika irányába tolja. Az események is a külpolitika irányába tolja, a világpolitikai események is, itt pedig ő mindenképpen azt gondolhatja, hogy felszabadult egy csomó energiája a belpolitikát, úgyse tud semmit sem megcsinálni. Akkor legyen a külpolitika, és a külpolitika pedig azért, ha belegondolunk, Európa szempontjából is kérdéses, Magyarország szempontjából mindenképpen kérdéses, tehát az az agenda, ami a demokráciák világvezetőjeként láthatja az Egyesült Államokat, meg fog erősödni. Ezt későbbiek során Biden doktrinának fogják hívni. Tehát vannak a demokráciák, meg vannak az autokráciák. Nincs választásod. Kettő között nem lehet olyan, hogy eldöntöd. Egyébként senki nem dönti azt, hogy ő autokrácia, de besorolódik majd minden ország valamelyik táborba. A tábort meg kell erősíteni, ezért a belpolitikájába a táboron belülieknek bele fog beszélni az Egyesült Államok. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót! Kövesd az Axioma tartalmait YouTube, Facebook, Instagram, Twitter és TikTok csatornáinkon, vagy látogass el honlapunkra, az axioma.hu-ra, ahol a hírlevelünkre is feliratkozhatsz.